Engedj meg két rövid történetet még 2018-ból. Az első eset egy nagyobb alapterületű 8. kerületi lakás volt. Ez az ingatlan 2016 óta kint volt a piacon. Akkoriban még erősen túlárazva, aztán a piac szépen beérte az árat. 2017-ben már egészen reálisnak tűnt, de a lakás még mindig nem kelt el. Amikor 2018 elején ismét belefutottam a hirdetésbe, őszintén szóval megdöbbentem, hogy még mindig megvan, és gyakorlatilag még mindig ugyanúgy hirdetik. Gyenge fotók, nem életarányos alaprajz. A konyha nagyobb volt az alaprajzon, mint a szobák. Bérlők laktak benne, problémás volt az ingatlannak a megnézése is a bérlők miatt. Volt olyan szoba, amiben be sem lehetett menni, mert épp aludtak odabent. A lakás viszont valóságban sokkal jobb volt, mint amit a hirdetés sugalt. Egy befektetőmmel úgy döntöttünk, hogy ebben még van tartalék, és kicsivel 25 millió forint felett megvásároltuk. Ezután nem is csináltunk vele semmit. Nem lett bele design lakást, nem újítottuk fel, nem kellett szétverni. Annyit tettünk, hogy készítettem normális fényképeket, világos, őszinte fotókat, bemutattam a tereket, csináltam egy pontos méretarányos alaprajzot, ahhoz készítettem egy átalakítási tervet, hogy a vevő el tudja képzelni, mi hozható ki belőle, egy kétlakás alakítási tervet például. Hirdetés szövegében a valós előnyökre helyeztük a hangsúlyt, bemutattuk a lokációt. Az ingatlant 33 milliós irányárral tettük vissza a piacra, a vásárlás után 1 hónappal. Ez közel 8 millió forinttal volt több, mint amennyiért megvettük. Az eredmény az lett, hogy néhány órán belül 2 komoly vevő megjelent, egymásra licitáltak, és végül 32 millió forint körül adtuk el a lakást. Gyakorlatilag kimondhatjuk, hogy fél nap alatt közel 7 millió forinttal drágában adtam el, mint amennyit a kollega 2 év alatt ki tudott belőle hozni. A második történet egy budai hegyvidéki lakásról szól. Egy csendes utcában, nagyon szép, panorámás környéken. Az irányár 39 millió forint volt. Hirdetésében viszont 2 dolog szólta nagyon a szememet. Nappaliban behúzott fátyolfüggöny csak sejteni engedte a panorámát, sehol egy normális fénykép a kilátásról. Fotókon a sötét konyha, a folyosó, a felújítandó fürdőszoba több szerepet kapott, mint maga a lokáció, a kilátás, a feeling. Teljesen kimaradt a hirdetésből, hogy a lakás felett közvetlenül volt egy közös használatú kb. 150 négyzetméteres körpanorámás tetőterasz egész Budát, sőt gyakorlatilag mindent be lehetett látni. Ez a valóságban egy óriási érték, de erről a hirdetésben semmit nem lehetett megtudni. Egy másik befektető ügyfelemmel megnéztük a lakást, és látszott, hogy nem az ingatlan rossz, csak a pozícionálása, meg szörnyű a hirdetése. Végül 37 millió forintért meg is tudtuk venni. Itt sem csináltunk nagy felújítást, nem csináltunk homestaginget, nem kellett szétbontani teljesen. Az eladó kiköltözött, kiürítette a lakást teljesen, és abban a felújítandó állapotában tettük vissza a piacra. A különbség itt is a menedzsment volt, meg a hirdetésnek a minősége. Készítettem normális fotókat a szobákról, a teraszról, megmutattuk, milyen a valós kilátás az ablakból, nem egy függöny mögül. A hirdetésben pedig nem a felújítandó helységekre, nem a sötét konyhára tettük a hangsúlyt, hanem a lokációra, a panorámára és az életérzésre. Az ingatlant 1 hónappal később 49 milliós irányáron hirdettük meg a megvételtől számítva, és néhány nap alatt több érdeklődő közül, ha jól emlékszem, 47 millió forintért kelt el. Tehát 10 millió forinttal drágában, mint amennyiért fél évig eredménytelenül hirdették korábban, és amennyiért 1 hónappal korábban megvettük. Ezt a 2 példát azért hoztam, mert jól látszik bennük valami fontos. Nem varázslatról van szó, és nem trükkökről. Ugyanazok az ingatlanok, ugyanabban a piaci környezetben, ugyanabban az évben. Még azt sem lehet mondani, hogy hú, de sok változás volt, 2018 nyugodt év volt ilyen szempontból. Más volt a pozícionálás, más minőségi volt a hirdetés. Ha egy ingatlant árban, megjelenésben és stratégiában jól menedzselünk, akkor lehet ilyen differenciákat is elérni minden gond nélkül. Nem varázsló vagyok, nem fogok 20-30%-kal a reális ártartomány fölött eladni, de megmutatom az előnyeit, és kihozom belőle a maximumot. Ebben segítek az ügyfeleimnek, hogy az ingatlanjuk ne csak kint legyen a piacon, hanem meg is találja a hozzáillő, lehető legjobb vevőt. Ha a legnagyobb vagyontárgyad értékesítéséhez ilyen szolgáltatást szeretnél, akkor kelj visszahívást az oldal alján egy díjmentes konzultációra.